Hadd rúgjam rá. Maradjál! Azon nagyobb. Tudjunk le a kukat. Sterilizálva van. Ez. Várja. Várja. Ez a beteg. Bazd meg! Öcsém! Szép számmal érkeznek a további üzenetek Idős Balázs Lajosnak születésnapja alkalmában. Süvít a szél, zörög a haraszt, ablakom alatt átcsorog egy paraszt. Megállt, körülnéz, összezsugorodik, a picsája 7 száncsít, hát nem oda szarik. Szedd már össze a bozot, de mit csinálsz? Hát hogy az anyádban nézel ki megint egy szemétláda? Na, álljál föl, az gyerünk a bokorba. Valóban el lehet tolni a biciklit innen.